újra kell lenni. Sziasztok srácok! Ebben a videóban Bite by Night-ozni fogunk. Mint ahogyan látjátok, ott van a pénzem, az van már. Amúgy sziasztok! És mit lesz velünk hörcsök? 4 kört fogunk menni, és megpróbálom az Enardra összegyűjteni a pénzt. Már mindjárt megyünk. Már nekem ugye megvan az Enard egyébként. Mert sorsoltam neki. Sikerült összegyűjteni rá a pénzt. Én nekem a mimik van meg. Mert az nagyon megtetszett nekem, hogy ilyen módokat tudok váltani. Aztán na, let's go. Let's go. Nézzük, ki lesz a szörny. Amúgy én ilyen medic vagyok amúgy élőben. Nem én. Ő szerintem pro. Ő szerintem pro. Hát ja, mert ő... Nem biztos. Csak lehet. Nem biztos, hogy általában ezek nem véletlenül már, mint hogy... Vagy te hol vagy? Te amúgy itt vagy? Nem, ezt nem tudom. Jó, ez ilyen belső pálya. Én vagyok a healelős. Én vagyok a fighter. Felveszem ezt a betűt. Ne vedd fel! Fuss! Hogy lehet leadni? Adottam. Tartom az ajtót. Jaj, nem. Fog halni, csinálj valamit. Még kezdők vagyunk, szarok vagyunk, tényleg. Jaj, ne. Stamina is 0, tehát ez nincs. Nincs stamina. Ne, kérlek, hagyj. Jön. Leütöm, aztán fussatok. Na, akartam. Amúgy ez milyen gyors volt már csak ennyire. Nem tudok ütni. Visszakerültem a lobbyba, hát ez nem szó. Van itt még egy ilyen pali. Addig. Most hogy lehet játszani ezt a snake-et? Game over. Ja. A generátor 0, batteries 3. Aj, nincsen healer. Most így meg fog ölni. Hát én voltam az, de én meghaltam. Nem akarok meghalni. Ki akarok escape-elni. De ez a szívdobogás, ez nagyon idegesítő hosszú távon. Ja. Ez a Secret Room, itt van ilyen CD, meg nem tudom, ezek jelentenek egyáltalán valamit, és csak így vannak. Nem tudom healelni. Thanos. Te egy pali, akinek az egyik keze kisebb, mint a másik, az egyik keze ilyen Thanos kezdő, vagy nem tudom. Teljen már le az idő. 6 órát akarok. Egy generátor kell, és még előrébb jutunk az időben. Ja, hát ez így önögő jó, hogy így előre meghal. Mondjuk azt szerintem profi, mármint biztos nem kezdő, mert akkor nem ezt csinálja. Te megélsz? Ja, biztos, hogy ezt meg tudom menni tudni. Gyere, te kis rokott. Inkább nem akarok csúnyán beszélni.
Úgy itt nem is másodpercenként telik ez az idő, szóval ez ilyen... De nem vett észre, de jó vagyok. Ja, hogy itt állj. Te kis rohadt. Jéj, miért jó, picsa. Mindjárt itt vagyok. Jó, na, várjál, mi egy hit vagy neki? Aha. Szar. Nincs kedvem áldozatnak lenni. Szóval inkább csak a dodge-ot fogom izélni. Sebzem azzal is, őt le is tudom stanolni vele. De nem árult is megölte. Nem a legjobbakkal zártak össze. Hát az biztos, már én is meghaltam egyből. Hiszem, úgy aggaszt, hogy egyből meghalok mellé. Azért egy hosszú távon nem lehet. Legyen még a kérlek. Egy generátor kell. Csináljad, Palcsi. Mert meg ketten vagytok egyébként? Most, hogyha Enárdal van valaki, akkor ezt nem látod, nem? Hogy ki halt meg. Akkor nem. Nem volt, hogyha átalakul, akkor ugye nem. Gyere, kidodgyolom az ütéseidet. Nem érsz ellenem semmit. Nem lehetőleg? Találtam egy bugot a játékba. Túl akarok élni 6 óráig. Itt akarok maradni, és ki befutni az eszkébe. Nekem ehhez van kedvem. Hallom. Jan. Nem vett észre, ember. Hogy lehet itt izélni? Mapot választani. Vagy az csak izélni lehet? Az random. Úgy vagy. Már csak te vagy, meg... Még valaki. Ja, az a Pali, meg a Szörny. Alice. Én lehet, hogy kénytelen leszek föladni. Á, ne add fel, szerintem csináld. Pali mindjárt Adhatom megjavítja a generátort. Jó, ne, itt az, ja. 1 percet kell kibírnom. All systems restored. Containment status unstable. Hát Ott az Tomika! Szörny, ott van. Tomika, ne hüvöltsél! Nem akarom én ezt. Azt csinálja amúgy a Pali, hogy így elbújik egyből az ajtó mellé, amíg bejön. Jó, ki tudsz szaladni mögöttem. Ugye én is ezt akartam ott annál az ajtónál, de nem is.
Észrevette! Ott vagy. Nagy vége lett ide. Tiszta a boxot jól át, érted? Rán! Fuss! Fuss, haver, nekem már mégis annyi. Már nincs sok időm. 1000 éves vagyok. Ott van. Ott jön mögötte, te még élsz? Élsz. Aha. Ott van. Nehogy észrevegyétek. Nem, nem. A rohadt anyága! Mármint. Jaj, nem, most már csak egyedül van. De Á. megcsináltam úgy a cuccokat? Rohagy meg. Annyira rohadt. De utálom ezt a játékost. Hogyha Survivor... Mondjuk az erős, igaz, hogy a Rottennel van, de amúgy erős. Hát ró benne már. Nyilvánvalóan csak nem vesz izét, de amúgy minden... Visszatekert a security-ja is killemről. megvan. Én azt utálom. A security-t kell használni, figyelj, azzal úgy tudsz lőni, nem? Azt kell használni. Amúgy elfelejtettem visszaváltani, mert véletlenül múltkor átváltottam. És itt ez a Rotten. Ez itt boltát tud hajítani, és amúgy oda bent a fejébe nem tudok vele látni, de egy ronda zombizik. A kiskorúaknak nem ajánlom ezt a játékot, mert van olyan, hogy leüvöltja. Beleállította a vallába. Beleállította a vallába. Tu sem tudod, hogy mit utálok itt? Mi? Ebben a játékban. Hogyha elindul egy zene, akkor az úgy üvölt, hogy érted, egyes hangerőn vagyok, és alig hallak téged, és magam. Szóval lehet, hogy Ja, jó. És ez meg amúgy mutatom a képességét. Ennek. Mode switch. Hol vagy, Erős. nem kell sok. Gyors és vas. Na, előre ugrik, megfúrja, és belefúrja a kezét. Ez nem tudom. Azt még nem használtam. Nem. Na de ez a Drill Speed, ezt belásom magam. És nyilván, és itt a erőssel 40-et sebnek, a gyors módban hatót. Put up more of a fight. Pathetic. Ne. És a vas módban 8. Amúgy jó volt ez a pali, végigélt, én meg, hát az elején meghaltam. De amúgy jó lenne, jó szörnynek lenni egyébként, nem mondom, hogy nem. Viszont azért úgy jó lenne, hogyha Jó. jó player lenne. Kilépett! Azért, Milyen? Pedig annyira játszottam volna veled egy föld. Hát de nyertél, haver. Hát most kilépsz, de minek? Nyertél. Annyira jó volt a pali. Másik pali is jó volt. Jó vagy. És bocs, hogy itt írogatunk, de mindjárt indulunk. és te lehet, hogy nem is helyesen írtad le amúgy ezt a szót, hogy jó album, de nem. Hát, most de nem a legfontosabb angol tudás kell ebbe. Na, mondjuk, hogy milyen lesz, mik vagy mi. Ne! Ez az izé? Thanos 2. Őristen, Thanos 2, őristen. Nagyon rondán lesz. De ő is jó tenni. Security vagyok. Én Itt meg a izé. generátort már Amúgy itt vagy csinálom közel hozzám, nem? is. Yay.
És velem is megtörtént. Jaj, nem vagyok itt. Nem. Békén hatsz? Nem. Az a baj, máshogy nem lehet átjutni oda, csak hogyha körbejárom az részét. Rohadt anyádat! Ezt nem tudok futni. Menj! Már elvesztettek engem. Menj! Menj már! Oda kell vinnem. Egy rohadt betöri, figyelj, fedez. Ne üss! Fújsz, Dusan! Menj, fújsz! Gyere ide a konyhába, hogyha segítség kell. A healerés. Meg leszek majd, hogyha kevesebb HP-m lesz. Az a generátor 2, ugye? 4x4. Most mi van? Sokkolót már készítem. Ugye, kész. Most végre, hogy mi? Kilépett a szörny! Gondolom már reménytelen. Figyelj, srácok, ez most nem számít menetnek, ugye? Ugye, hörcsög Ez nem számít, mert ez igazából nincs játszottuk végig, szóval még 3 menet van. De amúgy ez jó volt, nekem tetszett, hogy kaptam 160. Nekem is. És amúgy egyedül csináltam meg egy generátort. És nézzétek, már gyűlik, már csak 500 kell kb. És már meg van. 452 kell. Számra pontosan. Na, felkészülök. Lehet, hogy én leszek a szörny, de lehet, hogy én. Szeretjük. A Forest az tényleg nagyon jó, az a kedvencem, az szerintem egy nagyon életteljes, nagyon jó map. Lehet, hogy én leszek a szörny, de nem biztos. Majd meglátjuk. Vagy nem. Nem értem ilyet. Ő az nem! Ne! Please no! Na mi? Na, itt vagyok. Az a Florestes, nem? Ott már valaki tartja is az ajtót. De minek tartja? Nem tudom, kezdő player. De akkor azért Itt nem. vagyok, engedj be! Kérlek. Rohadt anyám! Hagyjál békén! Á! Nem áll! Rohadék! Fú, szerintem ez sem lesz most egy menet. Én nem akarom beleszámítani. De azonnal rám jön ez a rohadt. Mindegy, hát most jó, egy generátor kész. Egy generátor kész. Akkor már csak menni kell. Ide figyelj! Tehát ha Kettő. megírnád nekem az igazi nevedet, akkor megkeresnélek téged, és szívesen kicsekelném a nyakadat. De nem fogja, hát érted. Ne röhögjél! Ne röhögjél! Ne röhögjél! Ki röhög engem? Beleröhög a pofám. Rohadt. Ott a generátor. De ne járkáljál, ma a zombi fejedet akarom. Ez már meg van csinálva. Ott nyílt a szája ki.
ott majdnem. Ó, nem, A ott, nyáron, nem vagyok itt, nem Csináljál vagyok itt. már valamit. Nem téged követ, egy másik hillelő. Az jó, de én nem vagyok itt. Te már halott vagyok? Azonnal rám jött, azonnal. Igazából szó szerint szembe spóroltatta vele. Hát hogy esélyem se volt. Tézerezni meg nem töltött volna fel időben, és oda jött. Szóval, ha messze. jön az a szörny, akkor én ezt hiszem, tehát hogy pofán verem. Jó, mindjárt készül a harmadik generátor. Vagy nem? Zombi fejet akarok. Talán, Ott hogy van nem az a szája, pali ott lenne, ugye a szája. szörny. Amúgy ezt én beraknám, hogy azért kiskorúak légy szíves, ne nézzék meg. Mondjuk azt előbb kellett volna, nem? Mert... Már ott mutatom nekik a... Hús, belét hajítottam. Látom, most mondom. Jó, ott van a generátor. Nem akarom én Ne ezt. tanultam Nem el tudom, neki. mire vállalkoztam az a helyzet. Ott nem. De hagyjál végig. Ott van a generátorod. De miért nem néz ki? Ne, hülye azért. Zombi fejet akarom látni, mosoly. Ott van. Struggle. Ó, nem. It's the hunt sweeter. Mondjuk elég pro benne, szóval azért. Igen, hát a legjobb ilyen játék fogtuk ki. Gyű gyerekek, hát ebből még mindig 3-nál tartunk. So predictable. Hát eddig 2 menetet játszottunk le. Ja, szóval. Az egynek számít, szóval még 2-t kell. Jó. Hát, Azért érted, ebből abban se nem lesz voltunk. semmi. Hát nem fogom ebben a videóban megszerni. Pedig úgy gondoltam, hogy úgy akartam, hogy ebben a videóban megszernem a Enátot, de... Na, mindegy, szóval azért úgy. But I don't like playing it. Nem szeret játszani az izével. A Sprinter-tel mondja az a izépali. Ezt nem tudom utána mit írt. Mert azt nem tudom elolvasni. I always come back. A túlélőből nagyon jó, nem szeretem. Úgy látom Springtrap-el játszani szörnyként. Last Man Standing van, vagy mi? Nem tudom, szerintem. Ja. Nem megnézem. Aha, Last Man Standing. Ja, de ez security játék. Az szabadulj ki, menj meg minket. Már dobja a baltát. Ne, látta, hogy ott van. Itt van az egy generátor, de nem tudom mennyi van még hátul. Hát nem sok. Hát igazából már 5 óra van. Last Man Standing. Te észrevette? Elmenekült, figyelj. Tölti fel a... Ott van. Akkor még van valaki. Nem, nincs senki. Ott szokkolja, látod? Ott is van, igen. Ja, az már megy. Fú, de beleaggódok nekem. Nem, mert szerintem minden megy. Hallott tölteni? Hát de Szóval akkor még mindjárt lejár az idő, morál. Ja, amúgy igen. Aztán kijut. De elég csábesz ez. Mondjuk a killer se semmi egyébként, ugye azzal nehéz. Jaja. De úgy, hogy ő nem sokkol, és Igen. úgy éli túl. Azért Hát le kell egyszer fárasztani. szokkol.
Beleállítottam, nem állítottam. Na, ezt kell csinálni. Felcharge-olja és akkor ott le. Am tudsz ki Jaj, de jó! ott ki tudod menni. Ja? Igen, ott az escape, és tudja fejbe, hogy hol van. És ott kijutott. Pedig ez a legjobb válasz szerintem. Ja, amúgy ja. 45-ot kaptam, nem már. De nem fog összejönni, ha csak nem szerzek 1000 tebe. Csak 500-at kéne. Vagy 400-at. 407-et. ...407. Na nézzük, hogy... Most lát, hogy én leszek, de lát, hogy hörcsög lesz a killer. Ja, ez olyan. Én örülnék neki, hogyha én lennék a killer, de hörcsög is lehet a killer. De az viszont nagyon nehéz lesz. Mondjuk szerintem felismerném, hogyha ő lenne a killer. Hát? De ez én vagyok, nem? Nem én vagyok. Tehát. Ez én vagyok? Aztán. Éj, jó! Na ez így az ezert. Igen, Nem az a ez neve, de egyébként. régebben még az volt. Oh man! Figyeljél, légy szíves, azért kérlek, egy kicsi esélyt adhatnál nekem, hörcsög. Légy szíves. Jó, talán egy kicsit, de csak az, hogy a végén tényleg van. Vagy nem tudom. Eléggé roncs vagyok egyébként. Jó van. Tudok menni, segít? Sokkal. Ja, hogy ez az exit. Ja, hát az a más. Mennyi AP-ja van ennek a palinak? Ajaj. Mi nincs idő. Ó, ne! Jó, végre. Egy embert. Sikerült átsegíteni a Márcinának. Please, no. Kicsi esélyt adhatna látni, kedves. Elcsesztem.
Hát sajnálom. Mennyi AP van ennek a Polygon Boxos? Mi az? Azaz. Látlak ám. Nehogy azt higgyed, megtalálok téged. Tudom én, hogy te vagy az. Anyádom! Sziasztok! Megjött a bókán. Engedj már! Úgy még hátok van. All tasks have been completed. Excellent work, team. Jaj, ne, nincs staminám. Minél már szerintem ezt elvesztettem. Szóval ez minden sok remény nem fakadék vele. No, please! Segítség! De staminám, várjál már, a staminám nem létezik! Nem létezik olyan, hogy stamina! Megszűnt a staminám! Hagyjál már! Hagyjál! Hidd el nekem is. Valakinek lekeverni. Férek ki az ajtón, staminám nulla. Én nem akarok meghalni, túl akarom élni. Kérlek, hadd éljek túl egyet, szeretném megszerezni az egyik robotot. Kérlek. Ahelyett, hogy amúgy gonosz robot lennél, lehetsz jó robot is. Nem leszek jó robot, mert akkor meg nekem nem lesz bevétel. Ha de De így jó is robot már az- több killed van, ember. Hol vagytok? Bekerültek a végtelen öldöklés gyűrűjébe. Rohagy meg! Rohagy meg! Nem fogok. Fazbear Robotics Division. Hol vagy? Látlak? Rohagy meg! Rohagy meg! Rohagyjál! Várjál. Ebből semmi nem bevétel nem lesz. Úgy érzem. Emiatt az ember. Emiatt a ronda élőlény miatt. Én ezt hölgy, amúgy Enard, ezt tudom, szóval. És arra gyűjtök. Mármint az Enard? Aha. Mi nem veszed meg És jobban? meg tudnám szerintem venni. Szóval... Ne, fuss haver! Ne!
utána nyúlik. Ő utána tud nyúlni, nem lesz. Hol van? Bár hörcsög erre nagyon szorgalmasan gyűjtött, ugye hörcsög? Aha. Nagyon szorgalmasan, de meg lett neki a 6000. Ott van. Salabon kijutott. Töltödjön. Please be advised. Containment systems are compromised. Proceed to the exit safely. Csel, run. Úgy ellenem vagy egyébként? 91-et szerezt, egy menet van hátra. Nézzük. Itt Mennyit? lehet venni scrapot. 726-ot kaptam. Vagy nem tudom. Ja, 154. Hol tudok visszamenni? Hagyjatok békén, nem tudok visszamenni. Hagyjál békén. Nem tudok visszamenni. Nincsen back. Nem tudok visszamenni, haver. Haver, én itt nem tudok kimenni a shopból. Respawn. Yeah. Ne respawn, ott van alul a visszanyúl. Na most remélem, nem kell megvárnunk ezt a kört. Oké, még te is itt vagy, szóval akkor még intern is. Maradok a security-nál, most együtt leszünk körcsön, vagy lehet, hogy én leszek a szörny. Én már várom, remélem, hogy az utolsó körben megmutathatom a technikát. Olyan ronda pofát vágtam, hogyha lenne fészkemem, akkor szerintem ti dobnátok el az eszközt, amit nézzétek. Elnézést. De ez lesz szerintem a legjobb. Hol van? Rohadt anyádat, ki lesz már megint? Ó, de ronda. Júj, ne. Ó, ez nagyon, ez ne. Mondjad meg, hogyha te leszel az. Mondjad Nem én meg. vagyok. Nem én vagyok rá. Rohadt tényleg. Azaz, generátor teljesítmény növelése. Csinált hörcsög, meg lesz az. Tudom, hogy te vagy az. Előlem nem tudsz elrejtőzni, hörcsög. Mi? Nem én vagyok a szörny. Jó, mindjárt kész. Ne, kérlek, ne gyere erre fel a szörny. Jó, egy megvan. Csak ne erre gyere, kérlek. Ezt megköszönöm. Itt van generátor? Nincs. És itt? Ott van, de azt már valaki bepöccintette. Úgy nem kell. Az ott a battery. Nem. Itt van a battery, jó. Hát mondjuk azt jól át kell vinni, mert másik felére. Jó, nem kell elvinni. Rohadt anyádat, húzzál el, hagyjál békén engem. Menjél, fussál, Nem megyek, itt én nem megyek így. Rohadt anyádat. Segítsek majd Staminám híválni, nincsen. hogy csökkent. Itt vagyok benne a konyhába. Tereld már a figyelmét, jöjj utána. Te hol vagy te? A play szobában. Ott megy el. Itt vagyok az izé mögött, hátra arc.
basszus. Itt vagy. Ja, Vagy ja, hílelek. De nem, mert jön a játékos, akivé átalakult. De jön utánam! Segítsél! Jön utánam! Téged akar, nem tudok mit csinálni. Hagyjál már! Hagyjál, te rohadék! Most engem akar. Figyelj. Ja! Azt mondta, nem én vagyok, ráugráltam, nem én. Én nem vagyok itt. 4 HP. Halott vagyok. Viszont látásra szerintem ennyi is lett volna előre. Várj, ne. Jaj, de amúgy te hol vagy? Halott vagyok. És köszöntem meg át, hihetetlen mennyire. Ezt meg kell néznem, hogy ki volt az rögtön. Rajta még bosszút fogok állni. A felvette. Előlem menekül, jó? Előlem menekül, jó? Hogyha engem látsz. Most ez mi volt? Amúgy. Megöldöm. De téged is? Engem nem ölt meg még. Mert az volt, hogy igazából belém sebzett, és 4 HP volt, érted? És igazából Én azért haltam. nagyon nehéz volt. Mert mindig volt, mert ott pont olyan helyre tudok csak menekülni, ahol rohadt. Na mindegy, szóval én azért haltam meg, mert rám dobta azokat a ilyen kis kicsokat. Aztán az megfertőzött. Na akkor megyünk még egy kört, vagy már nem? Persze, nem. De akkor az lesz az utolsó. Igen. Vagy elköszönünk most, mert már mire ennek vége lesz. Várjál! Na, itt vagyok. Bocs, csak most szervert váltottunk, mert ott nagyon jók voltak. Megint nem értem miért. Én akarok lenni a szörny. Biztos volt valami indok. Szörny akarok lenni. Akarok szörny lenni? Én amúgy jó szörnynek lenni, de ha nem tudok elkapni mindenkit, akkor meg olyan... Semmi. Én akarok szörny lenni? Mert szörnynek jó lenni? És szörny még nem voltam? Csak egyszer? Jó. Remélem érsz. Te vagy? Szerintem én baszok. Szerintem én vagyok. Én hát! Jó, ne. Ott viszi már a battery-t, hallod? Mennyi generátort kell? Ja, még van egy battery. Itt van egy generátor. Please be advised that this is your final. Ilyen nincs, nem, békén hagysz. De benne ne hozzon az oldalon, hagyjál már. De miért nem bírom kinyitni az ajtót? I'm sorry. De tényleg nagyon Ne sajnálom. szórizzál. Nem bírtam, valamiért beragadok, és akkor így nem lehet kinyitni. Nekem is volt ilyen, hogy random csak így beragadtam. Hát de te öltél meg, és a menet elején azért ez köcsökség volt. Vald be. Megfoglak téged, elhurcibálok a világ végére, és itt beléd fúrom a kezemet. Tessék! Ne mondjál ilyet. Úgy, egy pofon vagy szerintem. Pofonokat osztogatok. Egy pofon. Úgy miért öltél meg ott az elején? Én is adtam neked erőnyt, mondta is, hogy adjak neked erőnyt, na akkor most lehet, hogy viszonyozni kellett volna, nem gondolod? Azért eléggé frusztrálok. Akkor ki az, akit először meg ki az a plusz 1 kill ugye az elején, az én vagyok. És ki az, aki megint bebagol és nem tudja kinyitni az ajtót, én vagyok.
És ki az, aki megint, mint olyan egy másik méretben is meghalt legelsőnek, meg a legelénynek, úgy killenni tudta. Én vagyok. És akkor mi van? Remain where you are. Nagyon idegesítő. Szóval akkor ezt meg kell ígérnem nekem, hogy a következő videóban nem ölhetsz meg, hát ahogy szont. Azért, mert ugye ezt csináltad. Itt is szakodás a szőnyen a lobbiba. Átugrok. Megfosztalak a karjaitól. Amúgy, ha annyira akarod az izét, mi az? Mimiket, vagy melyik az? Prototípe, akkor miért nem veszed meg? Már nincsen rá pénzem, de majd gyűjtök rá. Még belépett egy ilyen pali, akinek ilyen világító kezek vannak a hátán. És így kijönnek mögüle. Igen, azt töltem meg oda. Ja. Meghalsz. Kész. Szerintem azt megnyertem amúgy, hát. Please be advised that this is your final notice. Amúgy most hol tartotok? Vajon nézzem én is. Ja, most üldözöl rá az ember. Stealth mód a kedvencem. Gyere! Vagy az mi? Nagyon nyugi. Áttesztéleltük. Várjál, de most amúgy állnom basszom? Csak nem elő. Az szép volt a palitól egyébként. Hogy ő elmenekült. Mennyi? Mert megvan amúgy az összes izé? Betöri meg. Minden megvan? Tőle kérdezem. Nem hallnak? De nem tudom. Hát oda van neked is. Azaz, dögölj meg! Dögölj meg! Nem kapsz sitit. Hey jó! Yeah! A szép mentés. Figyeljetek, srácok! Szerintem ez lett volna a mai videó. Én úgy érzem, hogy ez jól sikerült. Hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, mert eléggé sokat segítetek nekem ezzel. És írjatok a chatre, hogy mivel játszunk kommentben. Akkor szívesen, hogy kijavítasz.
hogy milyen játékkal játszunk, és akkor majd játszani fogunk vele. Köszi a figyelmet, és köszi, hogy itt voltatok. Sziasztok!